ha megnézem, de 2000... Jó, oké, jó. Szuper. A 240-nél kettő darab dolgot is el lehet fogadni, vagy az, hogy osztott kettővel, vagy az, hogy kivonsz 120-at. Jó? Na, és akkor mondom, hogy hogyan járnak a pontok. 1 pont, 2 pont, 3 pont, 4 pont, vagy az egyiket választod, az 5 pont, 6 pont. Jó? Tehát minden egyes elemért egy pont jár. Bocsánat, várj, csak egy picit úgy lehessen vágni. Igen? Jobb oldalra. Na, lássuk csak. Azt mondja, hogy 670, ez jó. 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 Nem. Nem. Jó. Oké? Okay. 1, 2, 3, 4. Kiszálljuk ki, és akkor írjuk oda. Na, és akkor a kérdés a következő. Kinek lett az első hibátlan? Jó. Akkor azt mondjuk, hogy és akkor... Jó. Úgy tegye fel a kezét, hogy aki rögtön. Nem. Azt tegye fel a kezét. Tehát azt tegye fel a kezét, akinek hibátlan lett, jó? Balázs? Neked nem? Tegyük föl. Jó, tehát akkor beírtam a Borinak, Olginak, Zsombornak, Ágoston és Balázs. Valaki más? Jó. Oké, Kövi, 2-es. Jó, ez diktálom, ezt nem tudom felírni. A 196. B 3200. C 100, D 400, E 350. Jó, mindenki tudakolja meg a szomszédjától, hogy lett-e hibátlan. Hibátlan. Jó, akkor lássuk csak. Azt mondjuk, hogy mondom a nevet, és akkor letted Ágoston, Natasa, Balázs, Ingrid, Bori, Pörs, meg vagy. Jó? Más? Oké. Jó. Ez 5 pontos volt, ez a feladat. Minden elemre 1 pont. Na nézzük az át. Na, itt már egy kicsit magyarázok, jó? De ez már egy szöveges rész volt. Tehát azt tudjuk, hogy vannak tanulóink, 3-as feladat, és mindenki maximum egyféle fagylalatot, vagy egy gombóc fagylalatot kérhet, 5-féle ízünk van. Van 8 citrom, 4 eper, 6 csoki, ezeket érdemes felírni. 3 vanília, 4 sárga dinnye, és van 3 tanuló, aki nem kér semmit, ezt most ide adom. Na, hány fős 6. A osztály? Ugye tudjuk, hogy mindenki legalább egy fagylalatot kért, tehát magyarán az összegük kiadja a létszámot. Na most hogyan kéne ezt gyorsan összeadni? Nem, mindenki csak egy gombócot kérhetett. Igen.
az azt jelenti, hogy legfeljebb egy gombócot kérhetek. De a tanár úr legalább ott mondta. Legfeljebbet akartam, bocsánat, igazad van. Azt mondjuk, hogy ezt összeadjuk, az 10, akkor ez itt megint 10, ez meg plusz 8, tehát akkor 28. Jó? Tehát így próbáljuk meg gyorsan kiszámolni ezeket. A B, de köszi, hogy szóltál, ez fontos, hogy ezeket tisztában tegyük. Hányan nem kértek se citrom, se eper, se sárgadínnye? Se citrom, se eper, se sárgadínnye. Tehát akkor az 6, meg 6, az 12. C. A 6. A-osztályos tanulóknak hanyad rész a kért epert fagyit? Hát tudjuk, hogy az összes az 28, írjuk be ide az epereknek a számát, az 4. Milyen a 7? A 428 Hát, el fogják fogadni a felvételt, de azért mondtam, hogy legyen mindig a legegyszerűbb alkalommal megadva, viszont ez nem egy számolós felület, elfogadható a 428-at. Jó, ezt most elfogadjuk a 428-at. A 6. C-osztály is fagyizni volt, és ugyanannyian kértek csoki fagyit, mint a 6. A-ban. Ez a 6. C-osztály létszámnak a 2/9 része. Na, mit kell itt csinálni? Azt tudjuk, hogy ugyanannyian kértek csokit, tehát 6 csoki van. Mondjuk jelölje az osztálynak a létszámát alma. Almának, hogy ha te veszed a 2/9 részét, tehát beszorzod 2/9-del, akkor kapsz 6-ot. Nagyon jó. Hogy kapsz itt csak almát? Hát úgy kapsz almát, ez az ekvivalencia jele. Almát úgy kapod meg, hogy a 6-ot elosztod 2/9-del. Mit kell csinálni? Tehát akkor beszorzom a reciprokkal 9/2-del. 2/9-et akartam mondani. Tehát az 60, vagy 54 van a 2, az 27. Jó? Ha már ezt felírtad, amíg erre is 1 pont, erre is 1 pont jár, 1 pont, 1 pont, 1 pont, 2 pont, tehát ez egy 2 pontos feladat volt, hogyha ezt fel tudtad írni, az már 1 pont, tehát ez. Ha jól kiszámoltad, az 2 pont. Mennyi a 6. és 6. B vagy C, osztályba járó tanulóknak a átlaga? 27 és fél. És tanárról, hogy az lehetséges, hogyha ő rossz számot írt a C-hez, viszont azzal jól tudod számolni, akkor az... Hát az a baj, hogy itt a felvétel ilyen, 6-os felvétel ilyen nincs, azt hiszem. Ez egy 6 pontos feladat volt. De anyukámmal csináljuk, és ott volt rá, Hát, ő azzal tud jól számolni, ha azzal jól de ez mikori feladat volt? 17 után, vagy 20 utáni volt, vagy 20 előtti? Hát ugye ez attól függ, mert 17 és 22 között még járt részpont, én megnéztem most egy 23-asat, ott nem írták a 6-osba azt, hogy jár érte részpont, úgyhogy most szigorúak leszünk, és mondom, 1 pont, ezért nem. Tehát, hogyha valaki azt írta itt, hogy 24, mondjuk erre azt írta, hogy 24 fős a C-osztály, és megkiszámolta helyesen azt, hogy 28 az A-osztály, akkor nem 26, ha ide 26-ot írt, mert annyi a 2 számnak az átlaga, nem jó, nem elfogadható, jó? Na, Tanár úr, ezt hogy kellett volna felírni a D-feladatot? melyiket? Az első részpontját a D-feladatnak. Ezt. Nyilván, hogy azt mondom, hogy 2 pont. Ezért 1 pontot. Tehát, hogyha felírtad azt, hogy hogyan kéne kiszámolni, vagy valamit oda írtál, akkor arra már jár 1 pont. Tehát az, hogy mit tudom én, X, vagy bármilyen jel, háromszög, alma, nem tudom én, annak a 2/9 része az, hogyha beszorozod 2/9-et, és az 6. De hogy én például ide ennyit írtam, hogy a 6 az egyenlőket írt, Hát az nem jó. a 3 az egyenlőket 9. De ez nem igaz, mert a 6 az nem egyenlő 9-del. De. Nem. Mert azt írja, hogy a 6 fő az az osztály 2/9. 2/9 része. A 6 az nem lehet 2, tehát nem jól, mit felírtál magyarán. A 6 az nem 2/9. A 6 az 54/9, nem 2/9. Jó? Tehát az nem jó. Arra nem jártam. De érthető, hogy itt mit kellett akkor csinálni? Hát, Nem annyira. Oké. hát én úgy számoltam, hogy akkor a 6 az osztály 2/9, és akkor a 6-ot azt elosztottam 2-vel. De a 6-nak veszed a 2/9 részét. A 6-ot elosztottam a 2-vel, hogy nekem mennyi az 1/9, és akkor az 1/9-et, azt a 3-at, azt megszoroztam 9. Én is így csináltam. És ide így írtam 27. Én is így csináltam.
Mit írtál? Az érdekes. Ja, hogy fejben számoltál. Na de figyeljetek, hát ilyet nem lehet csinálni, hogy fejben számolgatunk ilyeneket. Ez azért valamit le kell írni. Tehát... Jó, mindegy, ha kijött a 27, akkor mondjuk azt, hogy kijött a 27, 2 pont. Jó? De azért ezt felejtsük el, hogy így csak így megszállt az ihlet, és akkor azt mondjuk, hogy... Igen? Szerintem azt úgy értette, hogy a 6 volt a 2 9 része, akkor a 3 az 1 9 része, és az lesz a rossz. Én azt értem. Csak... Jó, mindegy. Amit leírt, az nem helyes. Tehát az tényleg nem helyes, amit leírtad. Tehát 6 az nem egyenlő 2 9, de ezt nem írtad le. Valami akkor valami szöveget írjál hozzá. Jó, nézzük. Ja, hibátlan. Mindenki kérdezze meg, hogy kinek lett hibátlan, és azt tegye fel a kezét. Jó. Ingrid megvan. Bori megvan. Nimrod. Jó, akkor menjünk innen. Dorka megvan. Zsa. Erik. Ez 6 pontos feladat volt. Oké. Jó, Dominik megvan. Bori, hol van? Itt van. Norina, te feltetted a kezedet? Igen. Jó. Akkor jól emlékeztem, csak még nem írtad be. Oké. Várok arra az 1 pontra. Na, 4-es feladat. 6 pont. 6 pont. A, B, C és erre 1 pont. A D-re járt ugye a 2 pont. Jó. Na. 4-es feladat. Mondom sorrendben a számokat, jó? 13, 31, 103, 121, 211 és 301. Jó? Ez egy 3 pontos feladat volt, és mondom... Ez páratlan? És hány számot összesen felsorolni? Hány darab? 6. Na most mondom, hogy hogyan fognak sikerülni itt a pontozások, jó? Ha valaki mind a 6-ot leírta, és csak azt a 6-ot, amit kellett, az 3 pont. Ha valaki 5 helyes választ írt, az 2 pont, 4 helyes választ, az 1 pont. Ha 3, 2, 1 vagy 0 helyes választ írt, azért nem jár pont. Tessék. Ja, az, jó. 13, 31, 103, 121, 211, 301. Van esetleg olyan, aki írt valami mást mellé? Párosak. Tehát aki párosokat írt magyarán. Vagy ami nem 4. Aha. Jó. Na most ezzel gondolkodtam, ezzel hogy kéne elbánni. Jó, akkor legyen úgy, hogy egy jó megoldás és egy rossz megoldás kiüti egymást. Tehát az 0. És úgy néznek a pontokat, jó? Egy másik javítják, de miért? Miért páratlan? Jó, oké. Jó, tehát még egyszer mondom, aki rosszat is írt, meg jót is, az így kiüti egymást. És akkor nézd meg, hogy azzal hány pontot tud elérni. Nyilván csak párosokat érhettél el. Tehát 6, 4, 2, 0. És esetleg nem mindegyük a mínusz számba nem mentél. Na jó, nézzük az 5-ös feladatot. Mi van akkor, hogyha mínusz számba mentél? Hát az gáz. Jó. 5-ös feladat. Na, ez egy pontosan ugyanolyan feladat, mint amit néztünk túrákkal, csak most nem túra van benne, hanem barack.
meg Gyuszi bácsi. Na, nézzük. Kétféleképpen is meg fogjuk oldani. Az egyik az a elfogadott módszer, a másik az egyenletes módszer. De egyenletet fognak kérdezni a felvételét? Nem, csak azért mutatom meg, hogy esetleg nem jutna eszedbe ez a módszer, akkor el tud alkalmazni azt. Hétfőn leszette a 2/7 részét az egésznek, ezzel kedden kevesebbet szedett 20-szal, valami ilyesmi volt a szöveg. Ennél a hétfőnél 30-al többet szedett szerdán, és csütörtökön szedett 8-at. Na most, azt tudjuk akkor, hogy ez kiadja az egész termést, ugye? Tehát magyarán az egy egészből, ha ezeket kivonod, ezeknek tulajdonképpen az összegét, akkor megkapsz majd valamit. Na most mindjárt meglátjuk, hogy micsodát. Tehát, de mondjuk ki szépen, 2/7-ből, itt majd két tagból álló kifejezést fogunk beírni, ezért kell a zárójel. Ha mínuszjel van, és utána egy kéttagú kifejezést írunk, kell a zárójel. Miért kell a zárójel? Mert a zárójelben lévő tagoknak meg fog cserélődni az előjele. Oké. Hogy már fog cserélődni az előjele? Ezt mindjárt. Igen, egy pillanat. Igen, tehát hogy még egyszer, tehát hogyha vannak ilyen, úgy is fel lehet írni, írjuk fel inkább úgy, jó, és akkor az a biztos. Ide teszek egy zárójelet a legelején, és ezeket összeadogatom. Megmutatom, hogy a 8-at most miért nem írtam ide vele, tehát azt mondhatjuk, hogy 2/7, 20, 30. És én azért emlékeztek, hogy a túránál is volt mindig egy szám, amit hagytunk, hogy megtudjuk, hogy az hanyag rész, ugye? Most itt ezt én a 8-nak választottam meg. És akkor azt mondhatjuk, hogy ezt szépen elvégezzük, ugye ezt az egy egészet, én átírom ugye 2/7-be, és akkor azt fogjuk kapni, hogy ez nem más, mind a két esetben, hogy 1/7-ből 10. Igen, 1/7-ből 10 vagyok. És az 1/7-ből 10 lesz akkor... Kettő, 4, 6, ez 6/7, ez itt plusz 10. Most én ezt a 7/7-ből, hogyha kivonom, akkor mit fogsz kapni? Ezt. Jó? Várj, még hadd érjünk a végére, jó? Még hadd érjünk a végére. Tehát azt mondom, hogy ez 8. Ez a 8 rész. Ide írjuk le, hogy ez a, nem tudom, ez a csütörtöki. Jó, tehát valami szöveget írjunk, jó? Mert hogy ez még mindig nem ugyanannyi. És akkor azt mondom, hogy ha 1/7 az mivel lesz egyenlő, akkor mind a két oldalhoz hozzáadunk 10, tehát az 18. Ha az 1/7 az 18, akkor a 7/7, az 1 egész az ennyi? Hát ezt hozom héttel. 18. Az ennyi. Így van. Jó. Jó, nézzük meg, hogy te hogyan számoltad ki. Én úgy számoltam ki, hogy felírtam ugye ezt ilyen szakasszal. Jó, nézzük meg. A szakaszt ugye felosztottam hetedekre. Oké. És abból minden napokhoz beírtam 2/7, és alá odaírtam, hogy tehát akkor magyarán ez a hétfő? Igen. Jó. Hát az ugye tele hétfő, és szintén 2/7, csak odaírtam, hogy -20. De akkor most mi ezt hetedekre osztottuk fel. Akkor meddig tart a kert? Idáig mondjuk? Igen. Mert hogy ezt nem írhatok, hogy ez a kert, nem mondjuk, akkor legyen idáig. Okay. És 2/7 -20. Jó.
És akkor rájöttem, amikor ezt felírtam, hogy ugye plusz 10, hogy plusz 10 meg 8 az, ami maradt, és akkor annak kell lennie az 1 hetednek. Mert a többi az 6 heted. Csak hogy én nem értem fel. Hát jó, hát most nézd, mondom, ezek mind mennyi kettőnek, ugye? Tehát akkor van itt ez, meg ez, ideig, bocsánat. Tehát, hogy én értem, mindenki ezt tényleg úgy oldja meg, ahogy ő szeretné. De hogy ilyenkor pontot vannak, hogyha nem... Nem mondnak le pontot, azért mondnak le pontot, hogyha nem jó a megoldásod. Nem kell. Figyelj, tehát hogy úgy szól ez az egész dolog, hogyha megnézed egy hatodikos megoldókulcsot, hatodikban vannak esetleg olyan részek, ahol járnak részpontok, de amúgy A-ra 1 pont, B-re 1 pont, C-re 1 pont, és így tovább. A 8-os felvételben van az, hogy ott vannak részmegoldások a szöveges feladatnál. Tehát, hogyha leírtad ezt a sort, azért 1 pont, ezt a sort 1 pont, ezt a sort 1 pont, de vannak egyenletek, még nem tudom micsoda. Itt nincs erről szó, itt tulajdonképpen az összes lehetséges dolgot, amit ezzel kiszámolsz, megkérdezik, így pontozzák le neked a tudásodat. De akkor a D-nél miért kellett, hogy az a sor? Hát a D-nél? A 3-as D-nél. Hogy ha felírtuk azt a sort, akkor kapjuk meg azt a... Azért, mert a mostani... D. Ja, igen, azért, mert hogyha esetleg jó a gondolatod most, de a végeredményed nem jó, mert valamit elrontottál, akkor is azért kapjál 1 pontot. Nagyon ritka az, hogy egy alfeladatra 2 pont jár, de van olyan. Jó? Összesen amúgy én is csak vagy egyet, vagy igen, 2 darab ilyen alfeladat van. A 10-esnek az utolsó feladata, meg az volt egy. Na, visszatérve erre. Tehát akkor az A kérdés, ami úgy szólt, melyik napon szedte le a legtöbb barackot, mondjuk tegyük hozzá, hogy szerintem ezt anélkül, hogy kiszámoltad, anélkül is meg tudtad mondani, hogy ez a rész lesz az, tehát a szerdai nap. Jó? Nem kell megmondani, hogy mennyit, kérlek ne is írd le, azt kell mondani, hogy szerda. Na. Harmadik napon? Ezt a szövegben is van benne, hogy a harmadik napon. Akkor azt is el lehet fogadni. Harmadik napon vagy szerdán. Oké, B. Mennyivel több barackot szedett le szerdán, mint kedden? Na, hát itt már kell valami számolást csinálni. Na, mennyivel? 50 darabot. Szuper. C feladat. Összesen hány darab barackot szedett le Gyuszi bácsi? Tehát mennyi az összeg? 126, ami ki van számolva. Jó? És akkor a D. A hétfőn leszedett barackot odaadták az unokáknak. A többi barackból Gyuszi bácsi felesége Zsóka néni barackrekvárt főzött. A teljes baracktermés hányad részéből főzött lekvárt Zsóka néni? Hanyad rész? 5 heted, így van, az a legegyszerűbb, de írhatták 90 126-ot, 45 63-ot, 15 21-et és 5 hetedet. De ez számolás nélkül mindenki lehetett számolni, igen. Mert tudjuk, hogy a hétfőn 2 hetedet, akkor... Így igaz. Egyet kapsz az összes, Mindenre 1 pont jár. És összesen hány pont? Hát az összesen hány pont? 4. Na. Jó. Akkor csak azért megkérdezem, főleg időszűke miatt, valakit érdekel, hogy egyenletekkel hogy kell megoldani? Nem. Tegye fel a kezét, akit érdekel. Jó, nincsen bátor jelentkező, rendben van, akkor nem mondom el. 6-os feladat. 3 szabályos hatodő jogok. 4. Ja igen, nem kérdeztem, kinek lett hibátlan. Erik. Dorka. Zsombor. Szuper! Na, 6-os feladat. Na ez egy olyan feladat, ami tényleg teszteli azt, hogy az alaplogikai készségetek megvan-e. Ez egy dobókockás feladat.
És amikor az van, hogy van valami biztos, lehetséges, de nem biztos és lehetetlen, akkor én mindig javaslom nektek azt, hogy nem kell leírni, de valamilyen szempontból indokoljatok legalább magatoknak. Jó? Tehát például, ha az van biztos, akkor lássátok, hogy oké, de miért nem lehet olyan lehetőség, amikor ez nem igaz. Ha van lehetséges, de nem biztos, akkor mindig mondjatok egy példát, meg egy ellenpéldát. Ha pedig lehetetlen, akkor is ugyanúgy, mint a biztosnál, lássátok be, hogy miért nem lehet. Semmelyik példa sem jó. Nézzük meg az A feladatot. A számjegyek összege legalább 3. Na most, azért ez biztos, tehát oda kellene az X, mert a legkisebb szám, amit kijöhet, ugye ez a 111. Most ha ezeknek a számjegyét összegad, akkor 1 meg 1 meg 1 az 3. Tehát ez biztosabb lesz. Ugye ezeknél már csak nagyobbakat fogsz tudni dobni. És azoknak, hát nem feltétlenül arányosan, de hogy nagyobb lesz az összegük, mint a számjegyeknek az összege, mint 3. Oké. A B. Tízesekre kerekítve 670. Na, mondjuk egy példát, meg mondjuk egy ellenpéldát, hisz ez lehetséges, de nem biztos. Ilyen egy példát. 665. 665, és ugye a 666 a másik jó megoldás. Minden más szám nem jó. Mondjuk írom azt, tehát ezek jók, de a 664 az például nem jó, mert annak a tízesre kerekített értéke 660, jó? Nagyszerű. C. 5-tel osztható páratlan szám. Lehetséges, oké. Mondj egy példát. 665. Megint jó példa. Egy ellenpéldát. 664. Így van, az nem jó. Van olyan dobókockával dobhatunk olyan számot, ami osztható 5-tel, de páros. Vagy ugye egy páratlan. Nem, ugye meg 0 nincs a kockán. Nagyon jó. D. A kisebb 111-nél, ezt megbeszéltük, hogy ez nem lehetséges, és ez a legkisebb szám. És azt mondta, hogy kisebb, tehát szigorúan kisebbek kell. 5-tel osztható páratlan szám lehetséges, de nem biztos. Jó? Itt van egy példa, itt van egy ellenpélda. Oké? És akkor az 1-es helyi értéken álló számjegy nagyobb, mint a 100-as helyi értéken álló számjegy. Erre most rajzoljunk. Itt van ugye ez a 100-as. Itt van a 10-es, itt van az 1-es. Na, és akkor erre mi lesz ez? Lehetséges, de nem biztos. Így van, mondjuk erre példákat. 112, én mondjuk a 123-at írtam, mind a kettő. Jó, mondjuk egy ellenpéldát, még ezeknek az ellen. Igen, tehát hogy a kicseréljük a számjegyeket. Oké. Mindenre 1 pont jár, 5 pontos volt a feladat. Mindenki tudakolja meg, hogy lett-e hibátlan. Na. Jó. Lassan a népsort is fogom tudni kívülről, nagyon jó. Oké, megvagy. Hello. Hello, még egy új, oké. Jó, megvagytok, akkor Erik. Letetitek a kezeteket. Oké. Norina, Bori megvan, Norina megvan. Andris? Jó, szuper. Keressem, mert ide csak izéneveket írtam. Keresztneveket, és nem ABC sorrendben van. Na, itt van. Zsombor. Isten, mennyien vagytok. Na, ez egy jó feladat volt akkor. Oké. Szuper. Bori. Nimrod, neked? Nem. Örs. Jó. Nagyszerű. Szuper. Menjünk tovább a 7-es feladatra. Jó, én tegnap ezt megcsináltam Paintbe, csak sajnos nem lesz szerintem idő, hogy megmutassam. Hoppá. Jó, lerajzolom a két főtengelyt.
és ezért hoztam igazából két színt. Jó, én a ferde, vagy elforgatott kockát, négyzetet, bocsánat, fogom jelölni lilával. Hát ez nem... Jó, nézzük el nekem. Hány volt megadva? 1, 2, 3, 4. Jó. Meg volt adva a 4, szuper, de az volt a feladat, hogy rajzold be a következő két tagot. Na, és akkor... De nyilván egy ilyet kellett, hogy kapjál. Mindjárt megmondom, hogy hány egység. Azt mondja, hiszem 8, ugye? 2, 4, 6, 8, igen. Tehát ennek itt 8-nak kell lennie, meg hát nyilván ennek is 8. És akkor ezt pedig úgy kell csinálni, hogy itt a tengelyen szépen érintse. Tehát ez egy érintő négyszög amúgy. Érintse a külső négyzetet, jó? Nagyszerű. B kérdés, hány területegység a harmadik négyzetnek a területe? 8. C. Hány területegység a hatodik négyzetnek a területe? Hát az 64. Annyi érdekességet talán mondhatok, hogy ugye ennek a kettőnek az összege az 1, ugye? És hogyha már kiszámoltad mondjuk ennek a négyzetnek a területét, ezekhez már csak ezt hozzá kell adni. Ugye, tehát nem valaki kiszámolja újra. És itt magyarán mindig, ebből adódóan mindig úgynevezett 2 hatványok fognak kijönni. 2 hatvány, ez mit jelent? Tehát most egy olyan csúnya dolgot fog írni, hogy 2 az n-ediken. Ez egy nagyon-nagyon csúnya dolog. Ez azt jelenti, hogy összeszorozzuk a 2-t n darabszor. Bocs. N darabszor összeszorozod a 2-t. Tehát magyarán, megnézed, most jelen esetben az n, ez egy betű, de az jelöl egy számot mindig. Jelöli azt, hogy hanyadik négyzetről van nekünk most szó. Hát jelen esetben itt, ugye tudjuk, hogy az 1, ez 2, tehát az első négyzet, az pont ugye 2. A második négyzet az 4. A harmadik négyzet az 8. És utána 16, 32, 64, 128, 256, stb. Jó, ez csak egy érdekesség volt, hogy ezt észrevegyük. Hanyadik négyzet oldalhossza 16 egység. Igen? Negyedik. Igen? 7. Jó, indokold meg, hogy miért. Azért, mert a hatodiknak 8 területegység, és... Tehát itt van 1, 2, 3, 4, 5, ez ugye a hatodik, ez lesz a 7. És azt mondod, hogy ennek lesz 16? Igen? A 8-nak, mert a 6-nak az oldala az 8, és kétszereződik. Folyamatosan kétszereződik, látjuk ebből. És ha ugye egy elfordított négyzet, akkor ugye az sokkal kevesebb oldal. Az elfordított négyzetnek kisebb az oldala? Igen, mert ott 2. Ja, A helyes megoldásom ugye 8, és ez is amúgy a megoldó kulcs. Csak azért kérdeztem, hogy indokold meg, mert a megoldó kulcs is 7-et írt. De ez nem jó. Ezek minden egyes, ugye már beszéltünk az irracionális számokról, minden egyes elfordított négyzetnek az oldala egy irracionális szám. Tehát egy nem szakaszos tizedestől.
Magyarán nem lehet egyik páratlan szám se, tehát az 1, 3, 5, 7, 9, stb. Ezek kiesnek, jó? Ezek nem jó. Csak a páros lehet, abban pedig a 8 lesz a jó megoldás. Tehát a D-re a 8 a válasz. E. Lesz olyan négyzet, amelynek a területe 2021 területegység, ha elég sokáig folytatjuk a sorozatot? Igen vagy nem? Miért nem? A páratlan, de az nem elég, hogy páratlan 2020-nak lesz. A 2020 osztható 2-vel az azt jelenti, hogy páros. Igen. De leírtam végül 2000-ig ezeket. Na ez egy hatalmas hiba volt, befejezted a feladatsort? Meg hát nyilván az is számít, hogy milyen sikerességgel, de hogy ezt nem. Tehát, hogy próbálj valami logikát követni benne. Itt a logika. Jó? Tehát állandóan kétszeresére növekedik a területszám. A 2021 az nem egy 2 hatvány, most már tudjuk, hogy így. Jó? 2 hatvány, nem 2021. A 2048 az lenne. És 2 hatványt ezt tudunk kéne. Azért kéne tudni a 2 hatványokat, nem is a 2 hatványokat, a négyzetszámokat tanuljátok meg 1-től 10-ig, és a köbszámokat 1-től 6-ig. Jó, a köbszám az azt jelenti, hogy 3-as vannak kifejezőben. Azért tudjátok kívülről, mert amikor például térfogatot kell számolni, akkor ugye mindig 3 dolgot szorzol össze, ugye? És általában kocka szokott lenni, tehát akkor összeszorzod a 3 alapért. Tehát mit tudom, hogy 2 cm az alapért, akkor azt mondod, hogy azonnal, hogy hát az 8 köbcentiméter akkor a kockának a térfogata. Jó? De ezért kell tudni a köbszámokat, vagy ezért érdemes tudni. Na, lett-e hibátlan? Ajaj, nagyon az idővel megyünk. Egy pont, az összes. Tessék? Igen, 1 pont. Jó, Bori. Más? Borin kívül, Erik. Ugye ez az egyetlen olyan téma, amit még nem vettünk, de ezt következő órán vesszük. Dolg, ezek a sorozatok. Ágoston. 3 ember? Jó, oké. Jó, na most jön akkor a legizgibb feladat szerintem, nagyon nem az a 10-es. De ez sem annyira rossz. Bár ezen én is talán egy kicsit szívtam, mert nem értettem, nem túl magyaros. Tehát mi az, hogy nem almafából ültettek legkevesebbet, de diófából és nyírfából is többet ültettek, ugye ez nem túl szofisztikált. Mindegy, hát ez egy matek feladat, ez van. Van nekünk egy diagramunk, ami nincsen megadva meglepetés módon, hogy mennyi egy egység. És akkor azt mondjuk, hogy ezt most valahogy próbálom meg felrajzolni. Hát az utolsó nem fog kiférni szerintem. Oké. Na, itt szóval, mit tudunk? Azt tudjuk, hogy juharból több van, mint nyírből. Ugye? Szuper. Azt is tudjuk, hogy nyírből van 30 darab. Tölgy a legkisebb. Ezt már ide be is írom, hogy ez a tölgy. Azt tudjuk, hogy az almafa és a tölgyfa az kiadja a diófáknak az összegét. De azt tölgyfát, azt honnan tudjuk A tölgyfát azt nem mondta, hogy ez a legkevesebb. Azt nem mondtam. Nem mondtad, de azt írta, nem almafából ültették a legkevesebbet, de diófából és nyírfából is, de diófából és nyírfából is többet ültettek. Ja, és akkor egy nyírfánál juharfa több, akkor... Ja. Tehát, hogy innen jött. Az eddig nem volt tiszta, bocsánat, azt nem mondtam. Oké. Na, és akkor azt kell megnézni, és ezt mutatom, mert én ezt nem rajzoltam le, hogy de. Jó, mindegy, mutatom ezen. Tehát azt kell nézni, és nézzük meg, 1, 2, 3, 4, ez mondjuk 4 magas. Arról van szó, hogy összeadunk valamit, tehát az, hogyha összeadsz 2 dolgot, akkor az meg fog jelenni, ugye? Majd a későbbiekben is. Tehát 4 darab, ez mennyi ez? 6 darab, ez 8 darab, ez 5 darab, ez 9 darab. Na most akkor azt kell, kombinációt kell megnézni, hogy 2 dolgot összeadunk, az kiadja a harmadikat. Ez melyik lesz? A 4 meg az 5. A 9 is a legfeljebb. Igen, tehát a 4 meg az 5, az kiadja a 9-et. Tehát azt tudjuk, ezt tudtuk, hogy ez a tölgy, akkor ez lesz az alma, és ez lesz a dió. És ezek után ezt már tudjuk, tehát ez lesz a juhar,
Ez lesz a nyír. És a nyírnál azt, vagy a nyírnál, vagy nyírnél? Nyírnél. Jó. A nyírnál. Van ilyen, hogy mély, meg magas. Magas, meg... De az ilyen hosszú i, az... Hát azért van nyírnél. Akkor nyírnél. De a nyírnál az meg egy ügyel. De a nyírfánál az azért van, mert hogy az A az mély, és akkor ez a mély oldalon. Jó, oké, na, azt majd megkérdezzük. Jó, tehát a nyírfánál ott ugye 2, 4, 6, 8 van, ugye? Vagyis melyiket? A nyírfák száma, amivel van. Jól írtam föl? Jó, nem, igen, azért, mert nem jött ki valami, bocsánat. Bocsánat. Azért, mert hogy igen, hogy 5-nek kell lenni egy egységnél, tehát ez így nem jött ki. Tehát azt mondjuk, hogy a nyír az 30, ugye? És akkor egy egység az hány fal? 5. Tehát egy egység, 5 fal. Na hát, és akkor innentől kezdve már egyszerű a feladat. Tehát A. Tölgy, B. Dió, C. 40, D. 45. Igen. Tudakoljuk meg, hány pontos lett, és tegye fel a kezét, aki meghibázva. Jó, még egy új versenyző. Még egy új versenyző. Hány pontos? 4. Oké, letelted Erik. Erik nagyon belehúzott. Megtartás. Sor. Egy idő, basszus, bocsánat. Jó, mindenki, jó, végén megkérdezem, jó, tehát van egy Olginándi, aztán következőktől csak elmagyarázom gyorsan. Jó, megvagytok. Balázs, te is voltál? Nem, jó. Na, gyorsan akkor, szanyas volt? Oké, gyorsan 9-es, 10-es. Nagyon-nagyon gyorsan. Majd a végén még megkérdezem, hogy kinek hány pontja lett. Azt mondjuk, hogy 9-es. Vannak nekünk kockáink. Na most, ilyenkor az első feladat mindig az, hogy megszabad, hogy hány kocka van összesen. Nagyon fontos, hogy a feladat mit mond, és erre kérlek mindig figyeljetek. Azt mondja, hogy építjük a kockákat, tehát egymásra tesszük, vagy összeragasztjuk, mert nem mindegy. Ha építjük a kockákat, akkor kell mindig egy biztos alap, és arra pakolgatunk föl dolgokat. Ha a kockákat összeragasztjuk, az meg olyan, mint a Minecraft, hogy teszel, mit tudom én, földblokkokat, mondjuk 3-at, és így mellé teszel még egyet, és ugye nem zuhan le, jó? Ez tényleg nagyon-nagyon fontos, próbáljuk meg így elképzelni. Itt jelen esetben testet építettünk. Nagyon jó. Tehát akkor magyarán mindig lesz egy alap, de jó fej a feladat, és 3 különböző pontból is megmutatja nekünk, hogy mi van. Na, és akkor mondom, tehát az első az 8, az A, 8 darab kockánk van. A B. Figyeljetek, mert a B felül 5, nyilván akkor alul is 5, hátul 4, alul is 4, vagy elől is 4, bocsánat, és jobbról 6, balról 6. Tehát így látod ezeket, ez összesen 30 négyzetcentiméter, ez egy pont, és hogyha átírtad négyzetmilliméter, ugye az 3000, akkor jár arra még egy pont. Nyilván, ha valaki csak a 3000 négyzetmillimétert írta le, az azonnal T-pont. Jó. C. Mennyi köbcentimétert ért, a kis egység, kocka segítségével egészített ki az alakzat egy tömör kockává. Itt jönnek megint szóba a köbszámok. A leghosszabb távolság az a 3, ugye? Tehát akkor magyarán minimum egy 3x3-as kockára ki kell egészíteni ezt. Jelenleg van 8 kockánk, 3x3x3 az 27, 27-ből 8 az 19, tehát magyarán 19 kocka kell
Oké, jegyezzük meg, ez egy 4 pontos feladat volt, ugye a B-ért 2-t. Jegyezzük meg, hogy kinek lett hibátlan, és akkor 10-es. A C az 19, és összesen 4 pontos volt, a B-ért 2 pontot. Na most, nagyon gyorsan a terítő, ez a 10-es feladat. Ez 120, ez 70. Ez pedig az asztal. Jó, ez 210, ez 80. Oké. És akkor a helyzet az, hogy ezt kicsit el kellett képzelni. Ugye nagyon sok minden információt mond a szöveg. Azt tudjuk, hogy amikor terítőket teszünk, akkor úgy teszünk a terítőket egymás mellé, hogy 20 cm fedi egymást, ugye? Tehát akkor legalább hány terítőre van szükség Anikónak az asztal, ha az asztal hossza 210 cm, tehát 2,1 méter, 4 darab. Jó? Ugye figyelünk arra, hogy tehát van itt ugye majd lesz ugye 70, de utána a következő 70 cm hosszúságú terítőt, hogyha ide tesszük, abból 20 cm itt elmegy, ugye? Tehát akkor ez itt 50 lesz. A következő is 50 lesz, stb. És megnézzük, hogy összedik 70, meg 50, meg 50, addig a 170, és a következő terítő 170, meg 50, az 220, tehát akkor egy 10 cm még esetleg itt be is fog rúgni. Tehát magyarán 4 terítő kellett. B. Legfeljebb ilyen hosszú asztalt lehet leteríteni 8 darab terítővel, 7-szer ugye 50, plusz 70. Tehát 420 cm hosszú asztal. Ez világos? 4,2 méter. Az is jó. Persze. 42 deciméter is jó, meg még nem tudom, nanométerbe is át lehet tenni, hogy valaki esetleg úgy csinálta. Na, igen. Ez 9-es? Akkor az nem jó. Nagyon jó. Szuper. C. 7. Ugye? De miért 7? Ugye ez még az előző feladatból adódik. Miért 7? Mert ugye 7 darab olyan részünk lesz, ami nem van fedve, ugye? 7-szer veszük ezt az 50-es hosszúságú terítőt, amiből csak 50 cm látszik. 7 darab ilyen 10 fog oda tenni. D. Hány centiméter hosszú rész lóg le lefelé a terítőből, ha az egyik oldalon az asztal hosszabb oldala mentén, ez amúgy nem túl magyaros, mindegy, ha Anikó szimmetrikusan terítette fel a 8 terítőt, azaz ha egymással szemközti oldalakon ugyanolyan hosszú lelógó rész. Ez 40/2, tehát 20 cm. Miért 40? Mert 120-ból 80, az 40, és mind a két oldalt ugyanakkor a rész lóg le, képzeljük el az asztalt, lelóg a terítő, az 20-20, tehát 20. Oké, és akkor az E, összesen hány négyzetcentiméter az a terület, ahol a terítők duplán fedik egymást, egy nagyon fontos, ami az zárójelben van, akár az asztalapon, akár lelógva, 8 darab terítő felhasználása esetén. Tehát magyarán képzeljük el a terítőt, lelóg, és amíg fedik egymást, ott is az a kérdés, hogy mekkora rész, tehát ami lelóg, ott is fontos, hogy hány négyzetcentiméter lóg le. A helyes válasz pedig 120×20×7, tehát 16.800. Jó, ezt tudom, hogy kevés az idő rá, de ezt otthon mindenféleképpen gondoljátok át. Ha valaki 11.200-at írt, azért jár 1 pont, és hogyha valaki 5.600-at írt, azért jár 1 pont. Ugye az egyik az, ami fent van még a terítőn. Most nem tudom ezt mondani, hogy elrakottam, de mindegy. Tehát, hogyha csak ezt számoltam ki, ami az asztalon rajta van, és nem lóg le, az 11.200, ami le is lóg, esetleg még, az lesz 5.600, kettőt összead, akkor kijön a 16.800. A B 420 cm. Igen. Na, és még tehát A, B, C, D feladatra járt 1-1 pont, az erre járt 2. Összesen 6 pontos volt a feladat. Kérdésem, ki az, akinek jó lett
Na jó, menjünk sorrendbe, és mondja meg, hogy hány pont a kettőből. 0, 2 vagy 1. Jó, de az a kérdés, hogy ha például a 9-es vagy a 10-es lett hibátlan, az 1 pont, ha mind a kettő 2 pont, egyik se 0 pont. Menjünk sorrendbe. Benedek? Oké, tehát 9-es feladat a hibátlan, 1 pont. A 10-es feladat hibátlan, az még 1 pont ide nekem, jó? Tehát így 1 pont. Amúgy eredetileg ugye a 9-es feladat az 4 pontos volt, ez pedig 6 pontos volt a 10-es, jó? Tehát megyek sorrendbe most a névsorban, és megkérdezem, hogy hány pontot értél el? 0, 1 vagy 2? Összesen 48 volt. 48 pont volt összesen, számoljátok össze. Benedek? Jó. Ingrid? Bori? Jó. Nimród? Olgi? Nándi? Őrs? Anna? Zsombor? Réka? Norina? Jó. Dominik? Micsoda? Hibátlan? Jó. Krusic Bori? Jó. Andris? Ágoston? Valakinek lett pontja? Jó, akkor elhúzzuk egymás idejét. Jó, összesen csak mindenki megszámolt, hogy hány pontja van a 48-ból? Nagyon gyorsan tegyük meg.